Ki az? Ki az? Nem bácsi, ez ki az? Emilian? Emilian? Mondjad, Emilian. Hol a Betty? Betty. Hol van apa? Apa. Mondjad, anya? Anya, igen. Nagyi? Oh, sorry, that was Emily on the remote. Egészségedre. Bless you. Emilian. Ott az Emilian a kamerába? Ott látod magad? Miért piszkáld a fogadat? Miért piszkálod? Fog. Hol a nózid? Mutasd meg, hol a nózid? Nem, hol a nózid, Emily? Az a head, az a fej. Nózid, hol van a nózid? Fej. Igen. Nózi, megvan a nózi. És hol a füled? Föl. Igen, ott a füle az Emilynek. Nózidat még egyszer. A nózidat mutasd meg még egyszer. Az a fejed, igen. Head, that's your head. Where's your nose? Ott van, igen, a nose. Hol a füled? Fül. Igen. Nem kell belenyúlni. Oh. Jól van, köszönöm, hogy összekócolsz. Kapok egy puszit. Kapok egy puszit.